Szeretettel köszöntök mindenkit az Érdel Sportegyesület podcast csatornáján. Én Bakiti Alex vagyok, és a mai beszélgető partnerem Tekauer Gréta. Ez a podcast műsor sorozatunk harmadik epizódja. Ez most nem EFL-lel kapcsolatos adás lesz, hanem Grétát fogom kérdezni, faggatni a darts életével kapcsolatban, hogy jött neki ez, és hogy mik a tervei a jövőre nézve, mi a múltja a dartszal, és egyéb ilyen kérdéseket fogok neki szögezni, úgyhogy kezdjük is az elején. Szia Gréta! Szia Alex, nagyon szépen köszönöm a meghívást. Meséld el a kedves nézőknek, hogy kerültél te a dartsba, vagy hogy jött neked ez a sportág? Hát Covid alatt ugye elkezdte apukám játszani. Ugye utána megkeresett ugye titeket, valahogy így a tesóm is így vele ment, és akkor én először úgy voltam, hogy úgyse fogom elkezdeni, mert hogy itt csak dobálgatnak 3 nyilat, ebben mi az érdekes, meg stb. Aztán mi lett belőle, ugyebár. Hát elkezdtem dolgozni a Darts Szövetségbe, még akkor se úgy érintett úgy, hogy akkor most elkezdek dartsozni. Ez azt hiszem 2022. januárjában volt. Azt tudom, hogy még részt vettem egy amatőr versenyen még január vége fele, a Honvéd tervezett egyet. Hát nem értem el ott semmit, úgyhogy voltam, hogy inkább hagyom az egészet. Hanyagolni kéne. Igen. Hát de utána meg valahogy mégis úgy hozta a sors, hogy én márciusban szerepeltem a Budapest Openen, ott is első körbe kikaptam, és hát az agyamba is felment a víz, hogy én ezt nem fogom csinálni. Aztán meg valahogy teljesen úgy alakultak a dolgok, hogy kimentünk Izlandra, ugyebár Takács Gáborral, Szalai Balázsra és Izsák Gáborral. Azt ugye tudni kell, hogy ők már februárban egyszer kint voltak, Taki csak papíron, mert ugye covidos lett, de kint voltak. Igen, VDF forduló volt. Igen, a tesóm ment ki velük akkor, és áprilisban is mentek ki, és akkor kérdezte tőlem a Taki, hogy nem akarok-e én is menni a tesóm helyett. Hát mondom, miért ne, de én úgy voltam, hogy nem a versenyre megyek, hát Izland azért mégis egy olyan hely, ami bármikor megéri kimenni, igen. És akkor végül is megfűztek a srácok, hogy nevezzek be arra a versenyre, hát most úgyis mi lesz ott. Meg mondták, hogy ott annyira a női mezőny nem annyira erős, tehát úgyis érhetek ott valamit. Hát mondom, rendben van, beneveztem, és végül is 3. helyet sikerült elérnem ott. Igen, és onnan már megindult a lavina. Onnan megindult, igen. Valahogy úgy megfogott az, hogy utazhatok, hogy így kitörhetek a világomból, és sok mindent láthatok, sok dartsjátékossal összebarátkoztam. Külföldiekkel, magyarokkal. Leginkább. Igen, tehát, hogy az a jó a darts közösségben, hogy mindenki van. Tehát, hogy érdemes kapcsolatokat kialakítani itt. Igen, hogy azt mondhatjuk, hogy az egész családodat beszippantotta a darts élet. Hát majdnem az egész családomat, igen. Minden az egész Érdről indult, kivéve a Márk, ő nem... Hát azért van, hogy ő is dobálgatom úgy. Hát ilyen amatőr szinten, akkor mégis őt is megfogta a dolog. Hát amikor családdal vagyunk, például apánál éppen valami van, akkor van, hogy ő is beáll dobálni. Hát térjünk vissza oda, hogy tehát még a múlttal foglalkozzunk egy kicsit, hogy a Darts Szövetségben végzett munkád, az mi is volt pontosan? Így a kedves nézőknek, ugye, akik így nem követik a darts életet nagyon. Hát ugye grafikai terveket kellett csinálnom, posztereket, meg leginkább meccsekről, statisztikákra én csináltam annó a... Hát ez ilyen adminisztrációs munka. Igen, ilyen social media felületeket kellett még intéznem. Na, és akkor megvolt ez az izlandi első VDF-et, hát hol is kezdhetne egy dartsos, hanem egy
World Darts Federation tornán, azért ez egy méltó kezdése a pályafutásodnak. Igen, én még annól nem annak hittem. Én tökre ki voltam akadva, csak harmadik lettem. Mások szeretnének. Igen, emlékszem is, hogy a Gaben még mondta is nekem, hogy hát bronz kategória. Bronz kategória. És hogy még a Gaben mondta is nekem, hogy mit nem tenne meg azért, hogy egy harmadik hely, hogy legyen egy harmadik hely egy bronzérme VDF-en. Nekem fel sem tűnt, hogy az micsoda akkor jelen pillanatban. Most már azért máshogy értékeled ezeket a tornákon szerzett pontokat, érmeket, meghelyezéseket. És akkor ez elindította a lavinát, és akkor hogy volt a folytatás? Tehát ugye visszajöttetek, hát azt tudom, hogy ezt itthon? Hát elmentem nemzeti bajnokságra utána, úgy nem igazán láttad, hogy akkor még úgy nem volt, nem határozódott meg a fejembe az a gondolat, hogy tenni is kell azért, hogy te jól játsszál. Hát nyilvánvalóan semmit nem csináltam, kimentem Izlandra, nyertem egy harmadik helyet, köszönöm szépen. Július elején meg ugye volt az IFI EB, ott második lettem szintén, úgyhogy nem azt mondom, hogy semmit nem tettem meg érte, mert utána, miután így mondták nekem, hogy van rá lehetőség, hogy én IFI válogatott legyek, és játszak. Ott már utána egy kicsit jobban beleraktam a munkát, de még úgyis csak annyit, hogy heti kétszer 2-4 órát, tehát nem azt mondom, hogy minden nap beleraktam, hanem csak úgy beleraktam. Ott második lettem, és akkor úgy utána még ez úgy egy év kellett rá, hogy rájöjjek, hogy ember, ehhez dolgozni is kéne, hogy te valamit el is érjél. Tehát azért volt támogatásod. Volt, tehát hogy mentálisan bőven volt, bezzeg Nándi iszonyat sokat segített nekem, hogy így realizáljam nagyjából, hogy hogyan is kéne elkezdenem, mik a terveim a dartsszal kapcsolatban, szóval leginkább a Nándinak köszönhetek sok mindent. Ugye a klubnak is van, hogy ugye anyagilag is támogatott a klub, tehát hogy annak is köszönöm. Igen, azért próbálunk magunk erején felül is azért. Igen, hát most leginkább ugye apámnak a nevezési bérét szívom ezzel. Ez már a ti dolgotok, de mi, amit meg tudunk tenni magunkon. Féloztam is, hogy rá kéne rakattam apát, mint szponzort a mezemre, de a nevemet már rajta viselem, mint Tekauer, úgyhogy... Jó, és akkor jöttek az eredmények, jöttek-mentek a versenyek, azért eltelt egy másfél év, itt ahogy így megyünk előre az időben. 2023-ban azért elég sok nagy skalpot húztál, meg jöttek a bronzérmek, aranyérem, itt-ott, férfiak közt is azért megálltad a helyedet, tehát azért azt lehet mondani, hogy elég keményen belecsöppentél ebbe a sportágban, és másfél év alatt olyan eredményeket értél el, most ezt így rossz kimondani, de egy évtized alatt is hozta be ugyanezt. És itt azért hozzátenném azt is, ugye, hogy van egy kézilabdás múltad, hát azért megvan ez a szemkész koordináció, ez szerinted mennyiben segíti ezt? Iszonyat sokat. Mert ugye én nagyjából megtanultam, hogy mekkora erővel hogy kell eldobni, és nem kevesen mondták azt nekem, hogy nekem ez egy iszonyat nagy előnyöm, ugyebár, hogy kézilabdáztam, mert tudom koordinálni magam. A legtöbb játékos, ugye még nem tudom, hogy hány hónapot, évet akár szenved azzal, hogy megtalálja a tökéletes dobóerőt, hogy a technikája milyen, tehát hogy büdös életben nem gondolkodtam el azon, hogy milyen a technikám igazából. Én csak ott álltam és dobtam. Hát ösztönösen. Azt tudom, hogy az elején iszonyat erővel dobtam, tehát hogy ott minden tábla meg szenvedte nyilaimat sajnos. Dübögtek azok a átfalak, igen. Hát igazából még most is, de azért most már úgy érződik rajtam, hogy kicsit visszavettem az erőt belőle, és most már nagyjából úgy el is találom azt, amit akarok, hál' Istennek. Ezt az eredményeiden is látjuk, szóval akkor hozzátett nagyon sok mindent a kézilabdás múlt. Igazából azt lehet mondani, hogy a versenydrukk is ezáltal azért rutin volt neked a kézilabdában, hogy egy versenyszituációban vagy. Mennyivel más egy csapat játék helyett mondjuk egy egyéniben ugyanazt feldolgozni, hogy egy adrenalin löket elindítja az ember? Sokkal másabb, mert most kézilabdában ott futok a labda után, dobom rá a kapura, hogyha ideges vagyok, simán oda
nyomtam a kapunak a labdát. Itt azért ezt lecsökközve rögtön. Itt azért dárcba ezt azért annyira nem lehet azt megcsinálni, hogy akkor most idegesről is oda dobom a nyilaimat jó nagy erővel a táblának. Ezt nyilvánvalóan ugyanúgy meg kellett tanulnom kezelni, és még most is párszor meg kell tanulnom, még mindig tanulnom kezelni, hogy... Hát van egy etikett kódex, ugye? Igen, Nagyjából. igen, ugye én nem azt mondom, én sok mindenkinek kihúztam a gyufát a viselkedésemmel, de én ezt nem direkt csináltam. Tehát, hogy én abban a kis tanuló fázisban voltam, hogy meg is tanuljam, hogy kell viselkednem. Hát elöntenek az indulatok néha, és akkor ezt ugye vagy kezelni is, jól láthatóan mások tudtára adott, hogy éppen a nem tetszésedet nyilván, de hát ez egy ilyen sport, most már igazából fejlődtem ezzel sokat, azt kell, hogy mondjam. Azért nem vagy ezzel egyedül, azért a dárcban azért sok olyan játékos igen, van, már aki igazából hozza ezeket. Igazából nekem a mentalitás volt az, ami egy nagy fordulatot hozott. Tehát nekem a mentalitásom a dárccal kapcsolatban 2023. április vége, május elején történt. Akkor volt az, hogy rendszeresen elkezdtem edzeni napi 1-2 órát, tehát hogy nem az, hogy túlterhelésig edzettem, mert ugye az se jó, hanem hogy csak így elkezdtem. Azt igazából azt se tudtam, nem azt mondom, hogy azt se tudtam, hogy mit csinálok, de úgy valahogy így elkezdtem edzeni, és ahogy látom, hatásos volt, mert hogy a nyáron, amikor volt a Balaton Open BDF verseny szintén, ugyanúgy 3. helyet értem el, mint tavaly, de csak annyi különbsége, hogy a mezőny sokkal erősebb volt. Mármint 2022. Igen, akkor is volt egy 3. helyem a Balatonon, aztán következő évre ugyanúgy megtartottam a 3. helyemet, csak itt ugye a mezőny volt a különbség. Hát igen, mindig azért van egy kis fluktuáció. Igen. Van, ahova elmennek erősebb játékosok is. Hát meg a kezdeti versenyeknél nem szokott olyan sok ember lenni. Tehát, hogy most is lesz ugye lakitelek, most is néztem a nevezési listát, nagyon kevés külföldit láttam rajta, tehát, hogy szinte magyar mezőny. Nőknél, ha jól emlékszem, szombaton volt 19 versenyző, abból 3 volt talán nem nemzetközi játékos, tehát nem magyar. Budapestre szívesebben eljönnek, én azt vettem észre, hogy a Budapest Openen azért... Ja, hát igen, hát Budapest mégiscsak egy főváros, tehát nem. Tehát lakitelekre még a eljutás is nehéz. Igen. Ugyebár, hogyha nincs kocsid. Na igen, és akkor most térjünk vissza, akkor 2023, úgymond megvédted azt a bronzérmet itt a Balaton Openen, aztán hát mentél még azért abban az évben, én úgy emlékszem, hogy biztos, hogy voltam mindenhol. És mindegy, erre majd még később visszatérünk. EFL, hát szerves része vagy az EFL-nek, egy érintő jellegesen egy mondatban, mi a te feladatod az EFL-ben? Ugye játékosként nem veszel benne részt. Igen. Hát az EFL igazából az egyik részem, hogy ameddig másik versenylevezető társam, ugye a Nándi játszik, addig én foglalatoskodjak ezekkel a dolgokkal. Tehát igazából versenylevezető vagyok ott, és abban segítek, hogy ugye gördülékenyebben menjen le a verseny, meg igazából ugye a grafikákat is, például amit a kiemelt tornáinkon, YouTube-on közvetítünk, vagy amit Facebookon posztolunk képekbe, azt általában mindig én szerkeztem meg. Hozzá kell tennem a kedves nézőknek, hogy a Érdelese podcastnak ja, igen, azt is. A grafikai része az a Gréta keze munkája, úgyhogy igazából minden, ami kimegy a Facebook oldalunkra. Így van. Na szóval akkor az EFL-ben játéklevezető vagy, társjátéklevezető vagy, de nem játszol benne, ugye ebben a Nándi egyébként részt vesz. Igen. Így egyikőtök vagy játszik, vagy ugye játékot vezet le. Mi van még? Volt Románia nemrég. Jó, igen. Mi volt ott a helyzet? Hú, igazából szombati napon nagyon jól játszottam. Mondjuk el, hogy hanyadik lettél ott? 5. helyezett lettem, ami azt jelenti, hogy épp hogy lemaradtam a 3. helytől. Egyáltalán nem voltam csalódott, játékon
iszonyatosan Rendben jó volt, tehát hogy a tábla döntőbe konkrétan ledaráltam az ellenfelemet. Emlékszem is, hogy Ihász Veronika még oda is jött, tehát a tábla döntő előtt, mert hogy ő írta le a meccsemet, oda jött, hogy maradjon el szurkol, mondom, maradj. De valahogy ez így nekem ad egy kis plusz önbizalmat, hogyha valaki ma mögöttem. Jelen pillanatban ezt még magamtól nem tudom megcsinálni. Remélem majd novemberben ott leszünk Angliában mi is, ha kijutsz a VB-be. Hát én is remélem, hogy ott leszek, de mint játékos én megfogadtam, hogy én csak akkor térek oda-vissza, hogyha én játékosként fogok oda-vissza menni. Mert igazából most is nagyon elvesztem úgy, hogy nem játékosként voltam kint. Iszonyatosan jó hangulat volt. Ugyanúgy alakítottam ki még kapcsolatokat több dácossal. Teljesen megérte kimenni, azt kell, hogy mondjam, és egy olyan plusz motivációt, tüzet adott, tehát, hogy olaj volt a tűzre, inkább azt mondom, hogy én igenis ott akarok, egyszer az életem ott akarok lenni, és ott akarok játszani. Hát az a közeg, az a millió, az a nem csak azt, hanem hogy azt mondanám rá, hogy a darts hazája. Persze. Tehát, hogy darts játékosként egy iszonyú nagy megtiszteltetés lenne számomra, hogy én egyszer ott tudjak játszani azon a színpadon, ahol játszott Eric Bistro, Phil Taylor, Trina Gulliver, csak hogy ilyen őket is említsek. Tehát, hogy egy hihetetlen megtiszteltetés lenne számomra. És iszonyatosan dolgozok is érte, hogy összejöjjön. Gőzzel nyomod, így van. Jó, meg volt ez is. Románia. Volt nekünk egy bajnoki fordulónk itt az Érd Arénában, az országos magyar bajnoki nemzeti. Ott harmadik helyezett lettél, mindkét versenyszámban. Ugye van idén ez az NDR rendszer is már, abban is sikerült harmadik legyél a nők között. Ez hogy milyen napod volt akkor, hogy érezted ezt a versenyt? Igazából ezt a hétvégét nem azt mondom, hogy nem készültem fel rá rendesen, sajnos lebetegedtem, amit még mindig lehet hallani egy kicsit. Csütörtökön iszonyat rosszul voltam, tehát nyilat nem fogtam a kezembe, de azért éjfelt eljöttem levezetni. És ugye pénteken talán jobban, hát kicsit jobban voltam, de még nem voltam úgy, hogy akkor most fogjunk nyilat. Ami meg is látszódott a hétvégi játékomon, nem voltam abban az önbizalomban, amiben szoktam lenni, mert úgy vagyok, hogy ha még egy napot kihagyok, arra azt mondom, hogy még oké, mert kell a regeneráció, pihenés. A 2 nap az már nekem necces mentálisan is, és ez meg is látszódott sajnos a játékomon. De még igazából így is, tehát nem rosszul játszottam. Hát szóval egy harmadik hely egy magyar bajnokin, szerintem az mindennek nevezhető, de nem rossz játéknak. Tehát, hogy... Szóval igazából nem vagyok csalódott a hétvégén, mert úgy tisztában voltam vele, hogy mi a szituáció. Örülök a harmadik helyemnek, maradjunk ennyiben. Mi is örülünk azért így, mint Érd Sportegyesület, azért szép eredményeket hozol úgymond a háznak is. Jó veled reklámozni az egyesületet, meg tényleg az, hogy büszkélkedhetünk azzal, hogy nálunk játszol, meg velünk játszol. Ugye szinte az egész családod itt játszik nálunk. Úgyhogy nekünk ez tök jó, hogy csinálod és éled ezt az egészet, és hogy menetelsz előre, és persze minden játékosunktól azt várjuk nyilván, hogy minél jobb eredményeket hozzon, meg hát csak én egy kicsit más helyzetben vagyok, mint a többi játékos, ugyebár. Tehát, hogy én nem azt mondom, hogy nem dolgozom, azért dolgozom, csak nem annyit, mint például több szabad időd van, és igen, tehát sokkal többet tudok ezzel foglalkozni. Meg volt ugye a bajnoki hétvégénk, ezt a múlt héten rendeztük, ugye itt az Érd Arénában. Egy furcsa nap volt, mert ugye tök más volt, mint a megszokott magyar bajnoki rendezvények, mert este 7-re befejeződött, így a szervezés ez azért így... Hát igazából azt kell mondanom, hogy én... Le a kalappal, igen. Én azt nem vártam igazából, oké, hogy ott van a Bezzeg Nándi, tehát hogy tudom, hogy ő, ha kell, akkor vaskezű, tehát hogy mindent időbe be kell tartani. Erre még én sem számítottam igazából, tehát hogy megvoltak rá az emberek, hogy be tudjam diktálni a meccsemet, tehát hogy furcsa volt igazából, hogy nem egy ilyen 30-60 perceket kellett várnom a meccsem között legalább, hanem maximum volt 5 percem összeszedni magamat, és már játszottam a következőt. Igen, én is tehát, úgy éltem meg.
iszonyat gyorsan levezették az egészet, és nagy gratulációs srácok. Én is nagyon örültem, és innen is gratulálunk nekik, de tényleg, mert ilyen magyar bajnok, én még nem voltam, hogy hullafáradtan nem kell a döntőig itt ellenni. És azt mondja, hogy mit akarok még kérdezni? Ja igen, hogy női mezőny. Mit gondolsz, milyen a magyar női mezőny? És tehát a saját szemszögedből szerinted miben rejlik az, hogy kevés nő jut a világot jelentő deszkákra, úgymond dárcos körökben? Ugye Veronika van még rajta kívül, aki hát én kiemelnem még a Erdélyi Nórát is, és igazából a Bogár Alexandrát is kiemelném. Tehát, hogy elnézést, nem vagyok annyira jól olvasott ebben nem, tehát, hogy Alexi például ugye vagy hogy tavaly évben lett ugye válogatott játékos, le a kalappal előtte, mert ő azt a játékot hozta kint, amit itt is tud Magyarországon, és ezt amúgy kevés ember tudja megcsinálni, hát, úgyhogy fejben ott volt. Teljesen. És igazából én emlékszem is, hogy neki, én egy mumus voltam. Így beszélt rólad, amúgy később? Hát, ahogy így visszahal, hát nem igazán beszélget velem sajnos, ugye, mert megvertem, de... Nem így dárcban. Igen, dárcban, tehát nem úgy, hogy baseballütővel az utcán megtaláltam és elvertem, hanem dárcban megvertem. Ugye volt egy csúnyább veresége tőlem, amit nem is tudom már mikor amikor megnyertem az első fordulómat a Nemzeti Bajnokságba tavaly, akkor találkoztam vele legelőször, utána pedig volt október környékén, vagy végén ugye a Hungarian Open, azon is összetalálkoztam vele. Ott is győztél? Ott is, igen, tehát hogy... Hát akkor mondhatjuk, hogy a bögyébe vagy. És azért én nagyjából úgy ismerem Alexit, hogy tudom, hogy olyan, hogy ő addig hajt, meddig ezt ki nem nyírja magából, hogy ne legyek mumus neki. Aha. Most, amikor a Nemzeti játszottam vele, akkor én már úgy álltam oda, nyilvánvalóan azért, mert már el voltam, ez vasárnap volt, vasárnap csapat volt. Szombaton volt második versenyben, hogy ugye vele kerültem össze, talán a második meccsen vele volt. És én nem azt mondom, úgy álltam oda a táblához, hogy nem akarok nyerni, csak már bennem volt az a napi fáradtság, a betegségem még mindig bennem volt, és mondtam, hogy hát azért megpróbáltam nyerni, és sikerült is azért, de ez szoros meccs volt, és iszonyatosan jó játék volt, tehát 4-3-ra nyertem úgy, hogy én például egyszer 180-ra szálltam ki, ő meg kiszállt 145-ről ellenem, tehát hogy egy iszonyatosan jó női színvonalú mérkőzés volt. Ugye Nórára is kitérve, hogy... Hát ő meg a te mumusod. Én nem mondanám a músomnak. Én igazából azért nem mondom a músomnak, mert ez a darts. Hát jó, egyszer te vered meg, egyszer ő verel téged. Ennek van egy folyamata. Valahogy, de igazából csak azt vettem észre, hogy valahogy csak ellenem akar ezt, csak ellenem nyújtja ezt a teljesítményt. Ha jól emlékszem, ott kikaptál. Többször is, Romániában is vasárnap ugye ő verte. Igen. Igazából hozzá kell tennem, hogy iszonyatosan jó játékkal. Tehát, hogy mind a ketten egy 65 fölötti átlagot dobtunk, azért az magyar női mezőnyben egy igazán jó mesnek számít. Aztán meg folytattuk ugye itt most a Nemzetin is, meg az NDR-en is, mert hogy a két elődöntőt belejátszottam. Azért tudom, hogy én hol hibáztam azokban a játékban, ahol én kikaptam, és ugye ezekből fejlődök, ezekből dolgozom. Tehát, hogy én részben ezért hálás vagyok, mert ezzel csak többet fejlődök. Hogy azért oda dörgülj az orrom alá, hogy azért számolni kell vele. Persze, és egyébként szoktad így? Tehát akkor, ahogy így mondod, hogy ebből meg a hibákat tudod, hogy hol vannak, így visszagondolsz mindig, meg megpróbáld megfejteni, hogy mik voltak a hát sokat nem hibák. Gondolkozok, mert igazából olyan üres fejjel állok a tábla előtt, hogy nem sok minden marad meg. Meccs után. Hát, hogy van egy meccs, mondjuk nyersz mondjuk 4-3-ra. Elgondolkozol azon? Elszoktál, hogy mondjuk mi volt az a 3? Nem. Nyertem, kész. Ennyi. Kiszállott, bedobva. Többi nem érdekel. Le kell vonulni. Amikor van egy ilyen, mit tudom én, most is volt olyan kint Romániában, pont a Nóra ellen játszottam, hogy valamiért azon a hétvégén a dupla 16-ot nem dobtam meg.
Aha. Tehát hiába próbálkoztam, akartam, egyszerűen nem. És volt egy olyan hibám a meccsen, amiben szerintem az is került, hogy 2-2 volt, ha jól emlékszem, saját legem volt, mert én kezdtem a meccset. Talán 91-en volt, rádobtam a 17-re, és ugye 74-ből reflexből rádobtam a 42-32-re. Aha. És hát ugye a 42-t el is találtam, 32-t nem. Mondom, rendben, tehát amúgy már a Nóra és kiszálló környéken volt, és akkor annyi történt, hogy utána még volt rá még egy köröm, tehát hogy 16 drót kívül, 16 drót belül, mondom, nagyon jó, no, akkor dupla 8-ra dobjuk, meg nem sikerült, és igazából ott ment el úgy a meccsen, hogy utána a Nóra meg kiszállt, 3-4, vagy 3-2 volt, aztán pedig meccs, tehát hogy utána meg visszahoztam igazából a legutolsó legbe a meccset, csak a kiszálló megint, mert megint valahogy azt hiszem, megint valahogy úgy kerekítettem le, és ugye Nórának 100 hete volt, és ő meg rutinból megdobta. Tehát, hogy ennyi a darts. Nem tudsz mit csinálni, így van. Megköszöntem a mérkőzést, kezet fogtam, gratuláltam, azt elmentem. Ennyi. De még így is azért... De azért tudom, hogy ez, ez másfél évvel ezelőtt történik velem, örjöngtem volna. Tehát, hogy... És akkor visszatérve még mindig a női mezőnyre, hogy mit látsz ebben, hogy mennyire vegyes? Tehát, hogy van ugye ez a pár ember, aki így mindig a vegyesnek vegyes, van, tehát, hogy mindig van stabil játékos, tehát van ilyen 4-5 stabil női játékos, akik azt mondom, hogy a 60 körüli átlagot megdobják, nagyon akarják, főleg, hogyha még fölötte is mennek. Vannak olyan játékosok, akiknek milyen napjuk van éppen, hogy egyszer jól játszanak, egyszer nem, és ugye vannak azok, akik nem az, hogy jól játszanak, csak hogy nincs rá annyi szabad idejük, meg stb., hanem ők csak azért jönnek, hogy jól érezzék magukat. Ez látszik a játékokon. Látszik, igen. Tehát, hogy ez például de ez ugyanígy van nemzetközi mezőnyben is, tehát, hogy emlékszem, hogy még 2 évvel ezelőtt kint voltam Antwerpenbe versenyezni. Volt ott egy öreg nénike, aki az unokáját várta, mert hogy az unokája versenyzett, és addig gondolt, hogy akkor majd ő is addig benevezett, és eljutott a legjobb 16-ig. Tök jó. Aranyos történet. Igen, tehát, hogy azért nemzetközi mezőnyt azért szeretem jobban, mert ott tudom, hogy ott váratlan dolgok történnek. Tehát nem tudhatod, hogy a másik játékos, aki mit tudom, Skóciából jött, az hogy dob. Persze, nyilván itt azért úgymond... Mert most magyar mezőnyben azért most tudod jól, hogy a stabil játékosoktól nagyjából mire számíthatsz. Akiktől egy kicsit jobban oda kell figyelni, arra úgyis jobban odafigyelsz. Tehát, hogy érdekes igazából ez az egész. Mit tanácsolnál egy most kezdő női dárcosnak, aki mondjuk be akar nevezni ilyesmi magyar versenyeket? Sok kitartást. Türelem és kitartás? Hát részben a dárc egyik alapja a türelem. Hát persze. De a kitartás, mert ezért a női mezőny lehet, hogy játékilag nem a legerősebb, de mentálisan meg egyik legerősebb. Tehát, hogy én is tudom, hogy egy csomó mindenki utált a mentalitásom miatt. Amiben részben így visszagondolva igazuk volt, tehát hogy én is utálnám magamat, hogyha látnék egy ilyen játékost. Rivalizálni nők mindig. Igen, tehát hogy itt igazából ennyi, hogy a női mezőny az csak úgy tudod kivívni a tiszteletet, hogyha úgy elismered őket, hogy azért meg is jegyezzék a neve. Jó, fussunk bele abba, hogy megvolt ugye az a része, hogy honnan érkeztél, és mondjuk így a jelen napokig azért nagyjából átbeszéltük. Mi a jövőkép? Most egy nagyon távoli jövőről beszélgessünk, mondjuk a 2024-ről. Egy pár mondatban így. Hát ez most. Hát úgy értem, jó, hogy tudom, az év hátralévő részében azért lesznek itt még események. Holnap pont lesz ugye a Lakitelek VTF. Először rendezik meg Magyarországon igazából. 10 játékosunk is kín lesz az Érdesport Egyesületnek, úgyhogy lehet szurkolni. Mennek a fiaink, lányaink, szóval mit vársz ettől a versenytől holnap? Meg holnap után? Hát igazából én a versenyekhez sose állok úgy oda, hogy én most első akarok lenni, második vagy harmadik, hanem azt, hogy a mostani játékomhoz
képest meddig tudok eljutni. Hát Tehát, hogy ez nekem mindig inkább egy kihívás, hogy akkor megvan az első meccs, akkor legyen meg a következő. Tehát, hogy én inkább itt szintekbe haladok, és akkor, hogy úgy adódik, akkor lehet, hogy eljutok elődöntő, döntő. Romániában is például ezt csináltam, hogy mondom, lesz, ami lesz. És ennyire volt elég. Tehát, hát akkor inkább úgymond a pozitívan csalódok fölfele. Igen. Tehát, mint hogy elképzelek. Tehát, hogy jó, nem úgy állok oda a valamit, táblához, hogy én veszteni fogok, tehát nem ez a pozitív csalódás, csak hogy én úgy nagyobb tisztában vagyok, hogy mit tudok, mennyit tudok, és hogyan tudom azt kihozni magamból. És ugye ez nagyon sok kérdés, hogy ki áll veled szembe. Igen, az annyira nem. Mert igazából megfigyeltem, mostanság csináltam azt, hogy az elején figyeltem a másik játékára, nem ment a játék, miután csak saját magamra figyeltem, úgy bedaráltam mindenkit, hogy... Ezt a Bezegnándi is mondja, hogy nem kell foglalkozni semmivel, oda kell figyelni, hát 501 pontod van, dupla ő a mentorom, úgyhogy... Semmi más nem semmi másra. Ha az ellenfél jobban dob nálad, akkor jobban dob. Köszönöm szépen. Tehát, hogy ennyi. El kell fogadni. Szóval akkor lakitelekre jó reményekkel 10 játékossal megy az egyesületünk, Grétának is sok sikert kívánunk, és akkor mi van még 2024-ben, azért vannak dolgok, Szlovákia lesz. 2 hét múlva, igen. 2 hét múlva, meg még repülőjegy Észtországba. Észtországba és Feröer-szigetekre. Feröer-szigetek is. Tehát azért van bőven. Tehát teljesen. A te naptárad az most úgy néz ki, hogy a nyár közepén... Júliusig nincs megállás. Igen. Nyár közepén van 2 szabad hétvégéd, és nagyjából ezen kívül... Amiből abból se lesz szabad, mert mindent oda fogok berakni, amiről nem lett idő. Szóval kedves dartsra vágyakozók, azt azért tudni kell, hogy aki tényleg komolyan foglalkozik ezzel a sporttal, de egyébként bármelyikkel, annak semmi szabad ideje nincs mellette. Úgyhogy Gréta, te hogy érzed meg? Azért most vagy ugye... 21. 21 éves. Most tartottam be a hétvégén, segítek? Jó van, na hát most nekem még olyan fiatal vagy, hát már évek óta ismerjük egymást, nem tudom, még sokszor szoktam ezzel foglalkozni, úgyhogy 21 lettél, ugye, hát Blackjack az már jó, 21, de most már lassan kiesel a U23-as kategóriába. Hát azért még nem lassan, még lesz 1-2 évem legalább benne, de sajnos jelenlegi pillanatban úgy látom, hogy Magyarországon az U23-as női mezőnyben nem azt mondom, hogy nincs értelme elindulnom. Most volt egy első fordulóm, 50%-ot se adtam ki magamból, és legnövesztés nélkül elhoztam azt a fordulót. Szóval igazából nem látok benne saját magamnak potenciált. Tehát most például a többi dartsosnak, akik U23-ba indulnak, annak azt mondom, hogy megéri. Mert azért ott tényleg egyszintű a játék. De te már kinőtted ezt, mondjuk így. Nem azt mondom, hogy kinőttem, mert azért mégiscsak mondjuk azt, hogy fél éve játszom, meg gondolkodok komolyabban a dartsról. Tehát, hogy Rucska Józsit említve mondta nekem, hogy legalább 5 év kell, mire ez kijön. Tehát lehet, hogy a mostani állapotomban simán, nem azt mondom, hogy röhögve, de hogy simán lehozom azt a fordulót, aztán meg ki tudja, lehet, hogy másfél év múlva megszenvedni fogok, hogy meghozzak egy olyan fordulót. Meg ugye ez nyilvánvaló attól is függ, hogy milyen játékosok játszanak ott. Hát persze. Szóval... Meg hát ugye egy profi dartsosnak, amikor már eljutsz egy szintre, szerintem meg kell válogatni, hogy hova megy el, hova... Ja, hát teljesen, tehát hogy egy olyan verseny naptáramban megkezdtem el az elején, hogy hú. Szóval ez a sportmenedzselés azért egy nagyon nehéz dolog. Hála égnek van benne segítséged, azért édesapádnak nem kicsi rutinja van benne. Valószínűleg azért tesz is oda, hogy tudjad is, hogy hogyan kéne ezt összeegyeztetni a saját kis életeddel. Hát igazából nem nehéz, mivel ugye csak ezzel foglalkozom, hát hál' Istennek csak ezzel foglalkozom. Így nagyon jó, mert csak délelőtt valamikor felkelek. És akkor dobálsz egy kicsit a reggeli után, vagy hogy van ez? Amúgy mennyit edzel egy nap kb? Ez attól függ. Tehát most... Jó hangulatban vagy egy nap? Nem, ez tényleg attól függ, hogy melyik napról beszélünk, a verseny hogy van. Általában van, hogy 1-2 órát, hogyha esetleg otthon dobálok, mert hogy... Nincs egy ilyen saját darts szeánszod, hogy ezt
én ezt most megcsinálom, és akkor ezzel indul a nap, vagy záródik. Ahogy Nincs. van, Tehát, hogy odállsz, például, és- amikor ugye itt lent vagyok a klubba, akkor azért belerakom a munkát, és délután 4-től egy jó 4 órát azért szoktam dobálni, de az se annyira, hogy túlterheljem magam. Tehát azt hiszem december végé fele, meg január elején csináltam azt, hogy minden nap lejöttem, 4 órát dobáltam, és igazából nem azt mondom, hogy nem láttam értelmét, mert láttam értelmét, mert azért látom a játékomon, hogy mennyire hogy jön ki egy meccsen, hanem hogy inkább így a testileg éreztem azt, hogy nekem ez sok még jelen pillanatban. Aha. És akkor hát most próbálom magamat úgy szoktatni, hogy vannak napok, amikor lejövök például 1-2 nap a héten, amikor lejövök a klubba, és akkor tényleg azt a 3-4 órát arra fókuszáltan oda koncentrálok, és leedzem. Otthon meg ilyen 1-2 óra. A nézőknek mondanám, hogy egyébként itt a háttérzaj az azért van, mert jelenleg is edzés folyik a klubban, hallatszó úgyhogy is. ezek a dübögések, ugye némileg beszűrődik azért a zaj. Szóval, hogy itt a srácok jelenleg is a holnapi lakitelekre edzenek, úgyhogy ez ne zavarjon titeket. Gréta is így szokta a legtöbb edzést elvégezni a klubban. Én mindenkit arra bíztatnék, hogy látogasson el hozzánk, nézze meg, hogy hol vagyunk, kik vagyunk, mik vagyunk. Esetleg aki még nem dárcos körökben mozog, az csatlakozzon hozzánk. Bátran, nem csak profi játékosaink vannak amatőrjeink is, úgyhogy szerintem te vagy a legjobb példa erre, mert ugye jöttél egy olyan közegből, ahol... És akkor még nem is nem is itt voltunk, hanem lent voltunk a kocsmában. Persze. Úgyhogy egy olyan kocsmai közegbe becsapódtál, mint 18 éves csajszi. Ja, 18-19, igen. Igen, 18-19 éves csajszi, teljesen más hangulata volt annak a klubnak. Teljesen. Még a társaságra is azt mondom, hogy olyan furcsa volt nekem. Igen, Tehát, hogy ez a azért... nyers, igen. dárcos kocsmai élet volt. Most már ugye egy kicsit professzionálisabb vonalba tereltük ezt a dolgot itt nekünk érden. Jelenleg szerintem ez az egyetlen olyan irány, amivel lehet fejleszteni a dárcot, és ez eredményekben is látszik, én úgy gondolom, hogy amit mi itt összehoztunk így a mi kis csapatunk veled együtt, meg nagyon sokak munkájával együtt, azt tudja előrevinni a helyit, meg a régió dárc életét szerintem. Idén mit szólsz hozzá egyébként, hogy idén már több érdeklődőnk van például, mint mondjuk tavaly, tehát hogy növekszünk, vannak új beszállók. Te mennyit vagy kontaktban velük? Hát így, ugye én kevesebbet járok le a klubba mostanában, de ti ugye a bátyáddal együtt azért sokat vagytok itt. Hát, igazából mindig látunk új arcokat. Van, aki egy ideig jön, aztán úgy van vele, hogy ez nem az ő sportja, és akkor inkább eltűnik nyilvánvalóan. De azért vannak olyan amatőrök, akik azért rendszeresen látjuk őket, tehát hogy úgy ismerős arcok. Sajnos nevükre nem emlékszem, de nem azért, mert bunkó vagyok és nem jegyzem Nyilván meg, persze, hanem azért egyszerűen nekem mindenki csak arcról van meg. De azért próbálunk segíteni, leginkább a tesóm is ugye a Lecsó szokott ebben segíteni nekik. Van, hogy én is segítek, elbeszélgetek velük, hogy akkor mi hogy is van. Igazából mindenkinek ajánlom, hogy egyszer próbálja ki, aztán meg úgy van vele, hogy vagy megszereti, vagy nem. Tehát, hogy én is úgy voltam, hogy büdös életben nem kezdem, mert azt mégis itt vagyok. Szerintem legyen ez a végszó. Mindenkinek ajánljuk, hogy jöjjenek és lássák és érezzék, hogy mi az a dárc. Neked nagyon köszönöm a beszélgetést, meg hogy vállaltad ezt a podcastot, és nagyon sok sikert kívánok így több szem közt is most már a holnapi sikereidhez. Még remélem hozzá tudunk tenni. Holnap csak páros van, de... Hát jó, holnap után teljesen mindegy, tehát hogy a hétvégi versenyhez kívánunk neked sok sikert és sok türelmet. Nagyon szépen köszönöm. A nézőknek pedig azt mondanám, hogy gyertek el, nézzetek meg minket, csatlakozzatok, és mindenkit várunk szeretettel, nem kell félni a dárctól, fiatalok, idősebbek, tőlünk se kell félni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy
velünk tartottatok ma este. Sziasztok! Sziasztok!